Kedves mindnyájan, a katolikus egyházban a liturgikus év végéhez közeledünk, amely sajátságos módon a világ vége egyfajta előképe. Ebben az időszakban, ami názáreti mesterünk Jézus Krisztus ige hirdető tanításának azon részei kerülnek előtérbe, ahogy ezt most is hallottuk a mai szentírási részletből, amelyek mint úgynevezett apokaliptikus beszédek a végső időkre hívják föl a figyelmet. A Márk szerinti evangéliumból hallott részlet, amely valamiképpen Izaiás, Dániel és Zakariás proféták jövendőléseit is idézi, bármennyire félelmetesnek és riadalmat keltőnek tűnik is első hallásra, valójában nem más, mint buzdítás, erőt adó reményteljesség, sőt, és leginkább vigasztalás. Urunk Jézus, az apostolokat és bennünket az elkerülhetetlen végidő bekövetkeztével igenis buzdít, buzdít kitartásra és helytállásra, mert Isten mindazokat, akik álhatatosan, reménykedve kitartanak szent fia, Urunk Jézus Krisztus mellett, azokat majd összegyűjti a világ minden részéről. Márk evangéliumának ez a mai részlete a könyv 13. fejezetéből való, amely az elejétől a végéig a végidőkről szól, azzal kezdve, hogy Jézus megjövendöli a nagy-nagy kövekből épült jeruzsálemi templom pusztulását, egészen addig a befejező mondatig, amelyben éberségre buzdít bennünket. Az egyetemes Isten által adott kinyilatkoztatásból nagyon erőteljesen kiviláglik, hogy a gondviselés Istene nem az emberi félelemre épít, nem akar bennünket ijesztegetni, nem is manipulálja az embert, hanem mindig a felelősség, a személyes felelősségre irányítja a figyelmet, amelyben természetesen mindig ott van a választás és a döntés szabadsága. Ugyanakkor ez az egyetemes és isteni kinyilatkoztatás nagyon határozottan kiózanító is tud lenni. A szenvedést, az emberi élet megannyi nehéz fájdalmakkal, gonoszságokkal teli helyzetét és körülményeit úgy állítja elénk, mint amelyeket nem lehet elkerülni, nem lehet megúszni. Az Istennel való közösség nem a szenvedések helyett van, hanem sőt egyenesen ezekben van, és ezenken túl. Mi názáreti mesterünk, Jézus Krisztus az üldöztetéseket, a szenvedéseket, a fájdalmas és nehéz körülményeket olyan alkalmaknak tekinti,
amelyek a tanúságtétel, az ő róla való tanúságtételnek a helyei, olyan időszakok, amikor minden nehézség között is nyilvánvalóvá tud válni a gondviselő Isten iránti szeretet kimutatása, amelynek valósága a fele barátaink felé megmutatkozó cselekedetekben fénylik föl a maga teljességében, és csak ott fénylik föl igazán. Nem tisztem megítélni az első nagy világégés okozati tényezőit, a több millió katona és köztük a több százezer magyar katona elődünk halálának kiáltó kérdését és kérdő kiáltását, de azt igenis bátran kimerem jelenteni, hogy a Lehár Antal ezredes által parancsnokolt 106. gyalogezred katonái számos alkalommal föl tudták mutatni a felebarát iránti irgalmas szeretet Jézusi tanításának valóra váltását az olasz fronton. Bizonyos, hogy erre ösztönözte őket otthonról hozott őseiktől, nagyszüleiktől, szüleiktől elsajátított vallásos hitük, az ezred tábori lelkészeinek buzgó lelkipásztorkodása, s magának báró Lehár Antal ezredesnek a példamutatása, amelynek egyik nagyon szép és értékes megnyilvánulását olvashatjuk a gyalogezred első parancsában, ahol a bátorság és hűség jelmondat után ez áll. Az új gyalogezred első kiáltása egy bensőséges imádság legyen, amely Urunkhoz, Istenünkhöz kíván utat találni. Bizonyos vagyok abban is, hogy ezen ezred parancs további sorait és mondatait számos alkalommal szem előtt tudták tartani az alakulat tisztjei és altisztjei, és azok a Moson, Sopron, Zalai és Vas vármegyéből származó katonák, akiknek fontos volt, hogy az adott pillanatban valóra váltsák a háború adta katonai szabályokat és a kereszténység tanítását, amelyek a csaták és ütközetek vas esőjében alig-alig voltak összeegyeztethetők. És mégis megtörtént, hogy ebben a nyomorúságos, azt is mondhatnánk, hogy földi pokolban, nyomorúságos helyzetben is igyekeztek segíteni. Bár maguk is sokszor éheztek, de számos alkalommal lemondtak a kiporciózott élelmiszer adagról az olasz civil lakosság javára. Heteken át cukor nélkül itták a kávét, hogy az összegyűjtött édességet oda tudják adni az olasz kisgyerekeknek. Szénát gyűjtöttek a civil lakosság megmaradt fejős teheneinek, hogy a csecsemőknek és a kisgyerekeknek legyen elegendő tej.
Az ezred orvos ingyen gyógyította a polgári lakosságot, nem fogadva el sem pénzt, sem más adományt, sőt, még ő gyűjtetett ruhát a civileknek. Mondhatnánk, aligha világra szóló tettek ezek. De még ha apró és hétköznapi cselekedetek is, kiérződik belőlük az igazi emberség és az Istenbe vetett hitnek a csodája. Így jelenik meg előttünk annak a katonának, annak az altisztnek az alakja, aki az egyik visszavonulásnál, mintha csak megérezte volna, hogy közel van az életének vége, kenyeret és szalonnát ad oda Lehár ezeresnek, és néhány pillanat múlva elsodorja őt a Piave folyó. Kedves minnyájan, a Lehár emlékév lezárásával ismét tény derülhetett, egy elfeledett és elfeledtetett magyar katonatiszt életére, és ráirányította sokaknak a figyelmét a 106. gyalogezred történetére és katonáira. Köszönet érte mindazoknak, akik az emlékévet megálmodták, megszervezték és lehetővé tették, hogy számos helyen megemlékező ünnepségek voltak ebben az esztendőben. Köszönet és nagyra becsülés illeti őket, és azokat is, azoknak az értékes munkáját, akiknek révén megszülethetett a Csak egy hűséges szolgája urának című könyv, Báró Lehár Antal ezredesnek, a katonának, az életéről és visszaemlékezéseiről. Őszintén hiszem, és bizakodva remélem, hogy mindezek hozzájárulnak majd ahhoz, hogy mindinkább föltáruljon előttünk az elfeledett és megtiport történelmünk, amelynek tanulságait levonva, példaértékű személyiségeit megismerve és alakjukat újra és újra fölidézve, áldozatot vállaló hőseinket és katonáinkat nem feledve úgy tudunk élni ebben az országban, hogy az evangéliumból, hitünkből és az igaz emberségből erőt merítve föl tudjuk mutatni életünk körülményeiben mi is valamennyien maradandó szeretet jótetteit, amelyek által az Isten uralma kézzel foghatóvá válik mindannyiunk és az egész világ előtt. Úgy legyen. Amen.